hiszen a koncentráció pillanatai következnek. Rövidesen elindulhat a második előfutam, a starter zászlaja már a magasban, közelítenek a gumihoz. És hogyha lecsapja Eusz Attila a piros zászlót, akkor elindul a második előfutam. Start! Ebben a pillanatban elindult a második előfutam, nagyon jól sikerült az indítás a soproni versenyzőnek, azonban ére a Kópházi állt, a Kópházi vezet egy olyan jó két hosszas előnyletet szert az első kanyarból kijöve, mögötte ott van a soproni Kropf Laura, és a mezőny végén tűnik koroncó színe föl, vezet egyelőre a Kópházi versenyző, nagyon jó iramot diktál, egy olyan jó három hosszra nőtt már az előnye, mögötte ott van a soproni, és a mezőny végén koroncó színei tűnnek föl, nagyon jó az iram, nagyon jó az iram, a Kópházi vezet, de még egyáltalán nincs kiesve a versenyből se a soproni induló, sem pedig a koroncói. Nagyon komoly finish elé nézünk, nagyon úgy tűnik, kézből jön még mind a három versenyző, igazán egyiket se kell komolyan lovagolni. A Kópházi vezet azonban a soproni úgy tűnik, hogy elindít egy hosszú támadást, ugyanez igaz a koroncói résztvevőre is. A Kópházi indítja az első kört a vezetéssel, de ott van sorosan mögötte a soproni, illetőleg a koroncói is elindította a támadást. Nézzük, mi lesz ebből, amikor még egy jó fél kör van hátra, és a Kópházi vezet, de nem fáradnak a kihívói sem. Úgy tűnik, hogy egy kicsit a soproni talán közelíteni tud hozzá, most már alig egy hossz az előnye az utolsó kanyarból kijöve. Úgy tűnik, hogy a Kópházi vezet egy kutyás történt az utolsó métereken, azonban ez nem számít. Nézzük, mi történik, és úgy tűnik, hogy a Kópházi versenyző